Jó estét, szia! Az előző zsírmájjal foglalkozó videóban ígértem, hogy beszélünk a zsírmáj kezeléséről, ma ennek jött el az ideje. Ahogy mondtam korábban, a zsírmájra specifikus gyógyszerre nincs. De ez nem jelenti azt, hogy teljesen tehetetlenek vagyunk ellene. A kezelés első vonala általában a fogyás, egészséges táplálkozás és a testmozgás kombinációja. A fogyással megpróbáljuk helyre tenni azokat a körülményeket, amelyek hozzájárulnak a zsírmáj kialakulásához. Ezekről volt szó az előző videóban, mely erről a témáról szólt. Ennek a videónak a végén ott lesz a link. Ideális esetben a testtömeg 10%-os csökkenése kívánatos ilyen esetben, sőt a diabétesz videómban bemutatott tanulmány szerint inkább 15%-ra van szükség, ugyanis ilyenkor a hasnyálmirigy zsírosodása is visszafordul, mely kulcs tényező a diabétesz kialakulásában és fennmaradásában. A kockázati tényezők javulása egyébként nyilvánvalóvá válhat akár már 5% súlyvesztés után is. Tehát a lényeg az, hogy kezdjed el mielőbb, ha zsírmáj áll fenn. A mielőbbi kezdet azért is fontos, mert a zsírmáj nem végállapot, hanem tovább fog fejlődni gyulladás, tehát hepatitis és cirózis irányába, ahonnan már nem egyszerű visszajönni. Az alkoholos zsírmáj, amíg csak zsírmáj, ugyanígy kezelendő. Alkoholizmus esetén viszont az első teendő nullára csökkenteni az alkoholbevitelt. Továbbá nem alkoholos zsírmáj esetén is alkoholtilalom van. Zéro alkohol. A zsírmáj betegségben szenvedő betegek legfontosabb elkerülendő élelmiszerei a finomított, egyszerű cukrok és az egyszerű szénhidrátok, például a kenyér, a rizs, a burgonya és a kukorica. Ezen kívül javasolt a soványhús, növelni kell a zöldségek mennyiségét, de nem a gyümölcsöt. Sokan értetlenkedtek emiatt is korábbi videók komment szekciójában. Aki egészséges, egye a gyümölcsöt. Ez most a zsírmájról szól, akinek ez van, az jobb, ha nem ugrik neki a dinnyének augusztusban. No, de amire tanulmányt találtam, annak a keto hívők fognak örülni. A ketogén diéta kiváló a zsírmáj ellen. Az amerikai Yale Egyetem és a Helsinki Egyetem kutatói 2020-ban megvizsgálták a ketogén diéta zsírmájra kifejtett hatását, és a következőket találták. A tanulmányból kiderült, hogy a ketogén diéta a nem alkoholos zsírmáj betegség igen hatékony kezelése. Bizonyítékot találtak arra vonatkozóan, hogy a májsejtek mitokondriális állapota jelentősen megváltozik a ketogén étrend következtében. Mindössze 6 napig tartó ketogén diéta jelentősen csökkentette a máj zsírtartalmát és a máj inzulinrezisztenciáját. Ezek a változások a máj triglicerid típusú zsírjainak megnövekedett bontásával, valamint csökkent belső glükóz termeléssel és szérum inzulin koncentrációval voltak összefüggésben. Tehát a ketodiéta hatására csökkent a májban lévő zsír, csökkent az inzulinrezisztencia, a glukóztermelés és a szérum inzulin koncentráció. Pont aminek változnia kell. Hangsúlyozom, zsírmájról van szó, akinél már cirózis van, ott nem biztos, hogy ugyanígy működik. Na mi más lehet tenni zsírmáj ellen? Már 2017-ben thai kutatók arról írtak, hogy a kávéfogyasztás jó hatással van zsírmáj ellen. De nem ez az egyetlen vizsgálat volt ez ügyben, valójában számos azonos eredményt mutató vizsgálatot lehet találni az irodalomban. A közelmúltban készült tanulmányok egyértelműen megerősítik a kávé előnyeit a májbetegségben szenvedő betegek számára, tehát általában nem csak a zsírmáj esetén, hanem általában. Vannak olyan javaslatok, amelyek szerint napi 2 vagy 3 csésze kávé elfogyasztása segít megelőzni a májrákot és a májhegesedést, azaz cirózist a zsírmáj betegségben szenvedő betegeknél. Korábban az volt a tanulmányok kimenetele, hogy a zsírmáj kialakulását
nem előzi meg a kávét, csak a hegesedési fázist csökkenti, vagy teszi későbbre. Tovább vizsgálva a kérdést, tavaly egy a BMC-n publikált tanulmányból az derült ki, hogy egyrészt minden kávéfajta védelmet nyújt, nem csak a koffeines, továbbá a tanulmányban minden krónikus májbetegségben kedvezőnek ítélték meg a kávé hatását. Az is kiderült, hogy a koffeines kávé hatékonyabb, valamivel hatékonyabb ebben a vonatkozásban, mint a koffeinmentes, azzal együtt, hogy mind a kettő működik. Ebből két dolog tűnik ki. Egyrészt az, hogy a koffeinnek erős hatása van a zsírmáj ellen, másrészt a kávéban lévő számos más biológiai anyagnak is van hasonló hatása. Egyébként az Amerikai Májtársaság is felvette a kávét a javasolt kezelési módok közé. Tehát a kávéra a krónikus májbetegségek kialakulását vagy progresszióját megelőző beavatkozásként lehet tekinteni. Ez nem azt jelenti, hogy kávétól biztosan megszűnik a már kialakult zsírmáj, de lassulhat a folyamat, és később vagy kisebb eséllyel alakulnak ki a súlyosabb állapotok. Tehát hajrá, igyad a kávét, főleg ha zsírmájad van. Lehet, hogy nekem a kávé miatt nincs, ki tudja. Na mi van még, amit használhatsz, ha kiderül zsírmájad van? Talán már rájötték korábban, hogy nem vagyok nagy híve mindenféle füveknek, szárított ilyen-olyan növényeknek, mert ezek esetében igen gyakran nincs kellő szakmai háttér. Szóval ezért ritkán javaslok itt ilyen füvesasszony kategóriába tartozó szereket, de most kivételt teszek, ez azért van, mert létezik egy növény, melynek komoly szakmai háttere és javaslata is van, nem is akármilyen szakmai szervezetektől. Ez pedig a máriatövis. Igen, ez az árakparti gyomnövény, melyet minden falu szélén meg lehet találni, és amikor valaki bogáncsról beszél, gyakran erre a szúrós, tüskés növényre gondol. Hívják ezt a növényt még szamárkórónak, meg boldogasszony tövisének, angol pedig milk thistle a neve. Ezt a növényt nem akárhol találtam meg, hanem az Amerikai Ráktársaság oldalán, ez ugye a hivatalos Amerikai Ráktársaság, egy abszolút szakmai környezetben itt egy rendkívül részletes ismertető van erről a növényről, indikálva a hasznosságát például rák esetén is. De a májra gyakorolt hatásai is itt vannak. A máriatövis olyan növény, amelynek a gyümölcsét és a magját több mint 2000 éve használják máj- és epebetegségek kezelésére. Azért az elég idő. A növény Európában őshonos, tehát így Magyarországon is, de emellett megtalálható az Egyesült Államokban és Dél-Amerikában is. Hagyományosan a leveleit salátákhoz használták, termését pedig kávé helyettesítőként is használják pörkölve. A máriatövis magszerű termései a növény valódi gyógyászati anyagot tartalmazó része. Tehát ezt kell fogyasztani. A máriatövis aktív alkotó része a szilimarin, amely különböző flavonoidok és flavonoidokhoz hasonló származékok keveréke. Aktív összetevőit általában kivonatként adják be kapszula vagy tabletta formájában, nem pedig gyógyteaként, ugyanis zsíroldékony anyagokról van szó, tehát ez teaként nem működik. Az egyik alkaloidáját pedig intravénásan adják Európában a gyilkos galóca mérgezés egyetlen hatékony ellenszereként. Ennek a gomba méregnek kitett emberekben súlyos májelégtelenség alakul ki, amely halálhoz vezet. Több cég is forgalmaz máriatövis étrendkiegészítőket. Az Egyesült Államokban az étrendkiegészítőket élelmiszerként szabályozzák, nem gyógyszerként. Az FDA nem hagyta jóvá a máriatövis használatát rák vagy más egészségügyi állapot kezelésére, annak ellenére, hogy a máriatövist régóta használják máj- és epepanaszok, valamint adjuvánsként rák betegségek kezelésére. 1968-ban izolálták először a szilimarint a növény magjából, és felmerült, hogy a szilimarin lehet az a hatóanyag, amely a hepatitisben és a cirózis kezelésében mutat eredményeket. A szilimarin főleg a májra gyakorolt hatásairól ismert, laboratóriumi vizsgálatok során megállapították, hogy a szilimarin stabilizálja a sejtmembránokat, így megakadályozza a mérgező vegyszerek bejutását a májsejtekbe. A vizsgálatok azt is kimutatták, hogy
hogy a szilimarin serkenti a méregtelenítési utakért felelős enzimek szintézisét és aktivitását, mégpedig úgy, hogy stimulálja a glutatión transferáz útvonalat, ezáltal megváltoztatja a glutatión sejten belüli koncentrációját. A glutationra emlékszünk, ugye? Ez a mitokondriumok kulcs molekulája, és ennek az előanyaga az NAC, merről több videóban beszéltem már. Az NAC videó linkjét szintén beteszem valahol a videó végén egy linkbe. Vagy a videó alatti leírásba, ahol egyébként megtalálod a Patreon nevű közösségi támogató oldal linkjét is, ahol a csatornát tudod támogatni, amit nagyon megköszönök, ha megteszed. Nem meglepő tehát, hogy a szilimarin egy antioxidáns. Kimutatták róla, hogy a szabad gyökök széles körét semlegesíti. A rákos sejtvonalak felhasználásával végzett laboratóriumi kísérletek azt sugallják, hogy a szilimarin, illetve egy másik a szilibinin, ugye ez több hatóanyagról van szó, a szilibinin fokozza különböző kemoterápiás szerek hatékonyságát. Úgy tűnik, hogy a szilibin, az megint egy másik, tehát van szilimarin, szilibinin és szilibin. Úgy tűnik, hogy a szilibin közvetlen rákellenes hatást fejt ki a prostata, az emlő és a méh daganatsejtjei ellen. A legtöbb klinikai vizsgálat azonban a szilimarin hatékonyságát hepatitisben, cirózisban vagy epebetegségben szenvedő betegek kezelésekor vizsgálták, de nézték magas vérzsír esetén, cukorbetegségben, gombamérgezésben szenvedő betegeknél is. Egy vizsgálatban olyan krónikus hepatitis C-ben szenvedő betegeket vizsgáltak, akiknél a korábbi vírusellenes kezelés sikertelen volt. Minden betegnek előre haladott krónikus májbetegsége volt, amely szövettanilag kifejezett fibrózisra vagy cirózisra utalt. A szilimarint kapóknak lényegesen kevesebb tünete és jobb életminősége volt, mint a nem használóknak. A nyomonkövetés során a szilimarin használata a fibrózis cirózisba való előrehaladásának csökkenésével járt, de a klinikai kimenetelre nem volt hatással. Bár sok jelentés szól a gyógynövények krónikus májbetegségek kezelése történő alkalmazásáról, a legtöbb kezelési kísérlet a következők miatt szenved károkat. Rossz tudományos tervezés, bizonytalanság a gyógynövények szükséges adagolásával kapcsolatban, hogy mekkora mennyiséget kell adni, és a vizsgálatban a résztvevők száma se elegendő nagyon gyakran. De ennek ellenére azért annyi kiderült, hogy a szilimarin emberi vizsgálatai minimális mellékhatásokat mutattak több nagy vizsgálat alapján, tehát azt lehet mondani, hogy biztonságos, jól tolerálható, ritka a mellékhatás a szilimarin esetében. No, ha valaki olyan parlagos terület közelében él, hogy szedni tud magának a növényből, akkor szedje le a tetejét, amikor már magra fordul. A magot lehet fogyasztani, érdemes kávédarálóban darálni, hogy könnyebben kikerüljön a hatóanyag belőle. Egyébként pedig létezik ebből is kivonat, azt nem tudom, hogy hol árulják, nevet se tudok, de én biztos amerikai márkát vennék, mert ott a nagyobb számú vásárlás miatt ugye jobban ki van téve a gyártó a fogyasztók árgus szemeinek, és ha valami gond van a termékkel, az jóval hamarabb kiderül. Azaz biztonságosabb a termék. Továbbá az a megfigyelésem, hogy az ilyen jellegű, úgymond magyar termékeket forgalmazók árai nem nagyon térnek el a külfölditől. Szóval nem ebben a kérdésben érdemes nemzetinek lenni, arra ott van az anyanyelv, amit lehet szépen beszélni, vagy írni, ott a kultúránk, az irodalmunk, a konyhánk, a zenénk, nem mindegy, hogy mit veszel be. Étrend kiegészítő esetén tehát nem is ez a szempont szerintem, mert mindegyik kínai eredetű amúgy is. Na, szóval, ha új vagy, és hasznos volt a videó, kérlek iratkozz fel, ne kapd el a Covidot, tudjál a metabolikus helyzetedről, és ne várj addig, amíg valami tünet mutatja meg, hogy cukros vagy, legyél proaktív az egészséged érdekében, hidd el, ez senkit nem érdekel annyira, mint téged saját magad. Szia!